Néhány barátommal 2 éve belevágtunk, hogy egy magyar diákcsapattal építsünk egy csak napenergiával működő ház a Solar Decathlon versenyen. Később 20-an, majd 50-en lettünk, építészek, gépészek, villamosmérnökök, közgazdászok dolgoztunk együtt már az első pillanattól. Megtanultunk csapatban dolgozni, megtanultunk felelősséget vállalni és döntéseket hozni, egy szóval rengeteget fejlődtünk szakmailag és emberileg egyaránt. Hatalmas élmény, hogy diákként mi terveztük meg, és építünk fel egy egyedi, legkorszerűbb technológiákkal működő házat. Számunkra a fenntarthatóság annyit jelent, mint harmóniában élni a természettel. Ezzel szemben életünk 95%-át zárt terekben töltjük, melyek megépítéséhez, működtetéséhez rengeteg energiát és építőanyagot használunk el. Ezért olyan házat terveztünk, ahol időnk felét bent, a másikat kint a szabadban tölthetjük. Ez a gondolat alakította ki a ház formáját is. Télen a belső térben, tavasszal és ősszel a teraszon, még nyáron a multifunkcionális nyári fal mellett főzhetünk, pihenhetünk és akár dolgozhatunk is. A tartószerkezet tervezéskor a legnagyobb kihívást az jelentette számunkra, hogy a házat 4 darabban előre szerelt állapotban kamionokon fogjuk Madridba szállítani. Ezért terveztünk könnyen darúzható, szállítható és gyorsan összeszerelhető szerkezetet. Az általunk használt modulos rendszer alapvetően tér el a hagyományos könnyű szerkezetes építéstől, mert mi dobozszerű, önmagában nem állékony elemekből építjük fel a végső merev szerkezetet. A tartószerkezet alapvető anyagának a fát választottuk, mivel ez egy környezetbarát anyag. A házban több helyen is megtalálható az egyedi fejlesztésű gyűrűs kapcsolat, ami kiváló teherbírású, de emellett tűzvédelmileg is megfelelő és akárhányszor szét is összeszerelhető. A ház kompakt formájának köszönhetően kevés a lehűlő felülete, valamint a nyári fal használatával elértük azt, hogy a délirányba néző felületünk egy hagyományos házformának közel a kétszerese. Az épületburok kiváló hőszigetelésű és légzárású. Szigorú tervezési elveket követtünk, melynek köszönhetően a házunk fajlagos hőveszteség tényezője egy a mai szabványok szerint épülő házénak kevesebb, mint a fele. A nyári túlmelegedés ellen függőleges és vízszintes árnyékoló szerkezetekkel védekezünk. Télen pedig akkora a szoláris nyereség érkezik a házba, hogy napsütés idején a fűtést be sem kell kapcsolnunk. Az épületgépészeti rendszerünk lelke az aktív hőtermelő szerepét betöltő hőszivattyú. A ház belső terének hűtését alapvetően az álmennyezetbe integrált csőhálózatban keringtetett vízzel valósítjuk meg. Ezt a vizet oly módon hűtjük passzív úton, hogy éjszaka a lehűlt napelemekre locsoljuk, és így sugárzásos, illetve párolgásos úton adja le hőjét. Automatizálási rendszer irányítja a házunk gépészetét, világítását, árnyékolását. Segítségével ellenőrizhetjük a napelemeink termelését, fogyasztási szokásainkat, házunk állapotát. Útközben telefonunkról akár le is kapcsolhatjuk az égbe felejtett világítást, lényegében zsebre tehetjük a házat. Nagyon szeretem ezt a közösséget, nagyon jó emberek és nagyon érdekes személyiségek vannak itt. Azt is szeretem, hogy amit az egyetemen tanultam, azt élőben kipróbálhatom már 23 évesen. Egyetemistaként egy ilyen csapattal, egy ilyen házon együtt dolgozni hihetetlenül izgalmas feladat. Amikor hallottam erről a projektről, akkor rögtön